Csak. 22. Kapjuk ezt a telefon. Játsszál már! Játsszál! Játsszál! Fintalan vagy. No, háj! Na, Na, akkor adjak, hány éves játszik. anyud? Te mikor születtél? Mikor? Augusztus? Június. Azt te hány éves? Akkor te azt mondja, hogy 7, 17. Akkor te 21 éves vagy? 71, nem? Annyi? 70, hát ha 1983-ban születtél, akkor 71 éves leszel, nem? Akkor anyud hány éves? Akkor te 71, anyud meg 23? Vagy anyud hány éves? Akkor ki 23 éves? Most akkor... Anyám öreget. De anyud Azért hány vagy te éves? 71, nem? Várjál már. Akkor anyud hány éves? Nem, köcsög, ő 71, az anyja 23, nem? Hát ha anyád öregebb, akkor te vagy 71, anyud meg 71, anyud 23. 23. Szóval? Akkor anyud 23. Akkor hány éves anyád? Szóval? Akkor te fiatalabb vagy. Öreg. Anyádtól? Az örege. Most ő hány éves? 23, mi? Szóval. Te meg? 70? 73. Akkor hány éves anyud? 73. Akkor te hány éves vagy? Nem lövődözzém azzal a játékkal, mert Akkor te hallom. hány éves vagy? Na, Azt Lacika, mikor született anyukád? 2008-ban? 2015-ben, nem? Nem. Hát ha 15-ben. 73 éves, akkor 2021-ben Igen, született. igen. Mi? Igen. Egelbe. Egerbe? 2020. Én ott laktam. Egerbe? Ott születtem. Felnémeten? Hol laktál te? A Berfán? Nem. A Akkor- Cetevbe? Fenémete laktam. A Bosba, mi? Fenémete. De te azt mondták, dolgoztál a Bosba? Nem. Hát tényleg dolgoztál a Bosba, köcsög? Dolgoztál a Bosba? Nem. Igazgató voltál, mi? Hadd Már köcsög! Hát akkor igazgató voltál, nem? Hát már lejjebb basztok egy cipős hal. Ez a motoros fasz, Jó van. Hát, igazgató voltál, Cete? Az? De tegnap, hogy csere voltál? Volt meccs az állandó. Hogy csere voltál? Nem voltam én csere. Játszottál? Mennyi lett? Én játszottam. Mennyi volt a meccs? 5-1-re kikaptatok? Akkor 5-1. Nyertünk. Nyertetek Akkor 5-1-re. kikaptatok 4-1-re. Akkor döntetlen lett? Akkor 0-0. Mit főztetek? Szereted a nokedlit? Mit főztetek ti? Mit főztetek? Fogyókúráza nem most? Akkor mit Hát, főztetek? ha nem ánőd. Ott van Erika, mi? Tetszik neked? De miért nem jössz vele? Ez a motrose... Motrozik, játszik! Nem játszik, kamerázik. Ezt hülye, hát egész ötödője. Jó motrod van, köcsög, már nekem is kéne, hogy vetted meg. De most hol lehet? Bemész a izébe, vagy hol? Túljunk. Jó, állítatok. Na akkor 2000... Láttalak, fent vagy a Youtube-on. Befestelek tégedet is. Híres lettél, azt mondja. Több millió nézettséged van. Több, mint Kisgrófónak. Ki a kedvenc énekesed? Voltunk nála. Grófónak? Voltunk nála. Kisgrófónak. Szép háza van? Te milyen palot. Azt akkor énekeltetek? De disznója van? Nem. Akkor istálóba lakik? Akkor hol? Így. Palota. Azt te gitároztál Palota. neki, azt Hát énekelted? a palota az az istálló. Akkor test... Ilyen. Alá minden. Akkor istálló. Az istálló. Akkor mi? Nem is palota. Hát a palota az istálló. Lovak vannak bent, nem? Abban Akkor
Bárány. Paddanya. Csirke. Pécel. Pécel. Szoba. Pécs. Konyha. Konyha. Fürdőszoba. Fülszoba. Kamra. Garázs. Minden van benne. Garázs. Minden van. Garázs. Bent a Ott ház. minden van. Fociztatok vele? Halljuk. Ó, Megszokottad bemutattad neki, mit tudol mi? Most Állni a akkor... pályán végig. Akkor... Akkor izé... Te nagy csak. Hát, mutassál meg egy cselt. Akkor neked a kis grófó testvér, édes testvéred. Igaz, azt mondják, testvérek vagytok, már a pólómat hagyják. Grófónak. Fázok. Ja. Akkor anyós. Ilyen, Krisztóf, biciklinek ki fog izé, kerekülni. Ja, de hozzá. Énekelni. Mit énekeltetek? Hallgató. Melyiket? Az, hogy anyám, hogyha nem leszel, mi lesz én velem? Az olyan. Ott vagy a bátyád. Olyan. Olyan, így 60-nak. Most 60-nal meg? Azt Azt mondják, a rendőriskolába jár. Rendőr leszel? Lovas rendőr. Te leszel a ló. Ez nem ő, ez nem az. Ez nem az volt! Én is azt hittem. Neki Nissan, majd mellátok. Nissan. Nem. Nem, én Nissan mondtam. He, ott akkor melyik? Te leszel a lovas rendőr? Ja, Akkor olyan. milyen? Olyan kollégák lesz. Ola Dani. Te leszel a rendőr kutya, mi? Ja. Téged képeznek ki, Polgár. mi? Téged képeznek ki, mi? Istenem, ilyen. Mi? Így rákálni. Polgárőr? Hát járkáljál. Az a baj, hogy Nem húzzál fel, tényleg? Hát veszel egyet a 100 forintosra. Mit? Mit? Sárga mellé. Vagy adjak? mi van? Hey, kutya! Rendőrös. Ne úgy bolond! Hónapra hozzak. Hónapra hozzunk már Jó neki van. egyet. Akkor tegnap rózunk. Akkor tegnapra hozzunk? Ugyanúgy a CD-vel fogok. CD-vel jó van, de akkor járkálsz? Így rakálom, így rakva le. Este? Este már le. Már? Hát akkor Már kell. szólok ott a többieknek. Szólsz a Daninak? Dani,